2 év távlatából hogyan tekintesz vissza a bangladesi misszióra 19-ben a Siam ikrek végső szétválasztására? Milyen szerepet játszottál ebben a műtét sorozatban és a végső szétválasztásban? Többször voltam misszióban, Ázsiában is, ahova azért mentem, mert éreztem, hogy meg kell próbálni valamilyen többet tennem. Fokozatosan még az itthoni előkészítő munkálatokba valamennyire sikerült bekapcsolódnom, és ahogy közeledett az utazás időpontja, egyre inkább elbizonytalanodtam, mert láttam, hogy ennek felesem tréfa, szóval itt az lehet, hogy kevés lesz, hogy az ember próbál valakin segíteni, ahhoz itt valamivel több kell. És az ember mindig akkor érzi magát gyámoltalannak, hogyha nem tudja azt, hogy van valamilyen segítsége. Önmagában az a tény, hogy egy ilyen módon összenőtt ikerpárt szétválasszon, az egy nagyon bonyolult dolognak tűnhet. De abban már senki nem gondol bele, hogy ezt a beavatkozást, ezt nem hazai pályán kell elvégezni. Ez egy tőlünk, a mi napi rutinunktól, a társadalmi berendezkedésünktől, az elvárásainktól teljesen különböző országban fog zajlani, ahol nem nagyon tudjuk, hogy milyen feltételek várnak ránk. Tudomásom szerint azok a szétválasztó beavatkozások, amelyek eddig sikeresek voltak, a világ vezető sebészeti központjaiban voltak elvégezve, ahol a világon minden rendelkezésre állt. Hát érdemes szétválasztani a szakmai szétválasztó munkát, amit szintén itthon be lehetett valamennyire gyakorolni, és ezt lehető legnagyobb tökére vinni, de azt, hogy odakint, Bangladesben a lehető legjobb feltételek álljanak a rendelkezésre, azt is ennek a csapatnak, illetve a csapat vezetőjének az irányításával kellett lényegében itthonról megszervezni, és akkor azt gondoltam, hogy mi van akkor, ha egyik gyermek sem éri túl a beavatkozást. Akkor ott vagyunk egy idegen országban, más vallás, más kultúra, oda jöttünk, minket lényegében sokan nem ismernek, és akkor mit fogunk mondani, hogy fogunk felállni, hogy fogunk kimenni a műtőből, hogy fogunk hazajönni. Egyáltalán mit túléljük ezt az egész missziót, ha ilyen kimenetellel zárul. A 2 gyerek szétválasztva átkerült az intenzív osztályra, és tolták ki őket a műtőből, akkor hát 31 valahány óra ébrenlét után az ember képtelen újjongani, meg képtelen talán az érzéseit kifejezni. Ott senki nem tette. Én is csak leültem, és azt mondtam magamban, hogy köszönöm. Én azt gondoltam akkor is, első perctől kezdve, az első percében annak, és ma is, hogy siker volt, de a sikert azt nem, az erre a tevékenységre, erre az eredményre vonatkoztatva nem jó szó. Tehát ha az ember az belülről érzi, hogy boldog, hogy magasra képes szállni, hogy viszonzás nélkül, önzetlenül képes volt segíteni 2 gyermeken, egy családon, azoknak a környezetén, ismerősein. Ez egy határtalan jó érzés. Azt gondolom, hogy ezt mindenki pontosan tudja, hogy ezek a gyermekek nem lettek volna hosszú életűek.
Ez egy ilyen elváltozás rövidebb, hosszabb távon az élettel összeegyeztethetetlen. Erre több példa van. Ha ebből a szempontból nézzük, akkor lett egy egészséges gyermek, és egy halmozottan sérült gyermek, aki, megjegyzem, hogy az alapítvány segítségével mindennapos támogatást, testi, lelki, pszichés támogatást kap 2 évvel a műtétet követően mai napig, és nem tudom, hogy létezik a világon még olyan alapítvány, vagy bárki, aki ilyen hasonló szétválasztást végzett, hogy még 2 év elteltével is napi kapcsolatban áll a pácienseivel, a szülőkkel, a szervezőkkel, és mindent elkövet azért, hogy javuljon az állapota. Annak a megítélésében, hogy ez siker volt-e, vagy inkább úgy tenném fel a kérdést, hogy ha ilyen eredménnyel, tudjuk, hogy biztosan ilyen eredménnyel zárul ez a beavatkozás, akkor is elvégeztük volna-e, akkor azt mondom, hogy nem kérdés. Tudnék, vannak anatómiai adottságok, amit nem lehet megváltoztatni. Tehát ha az ember megpróbál szétválasztani 2 agyféltekét, ami össze van nőve, azt nem úgy kell elképzelni, hogy az 2 épp, egyforma nagyságú és egyformán működőképes agy, amit egyszerűen csak ketté kell szállni, hanem ez úgy történt, ez úgy volt anatómiailag, hogy nem 2 teljes aggyal éltek együtt ezek a gyermekek, hanem sokkal kevesebbel. Annak ellenére, hogy az agynak a tartalékai hatalmasak, és egyik rész a másik funkcióját részben átveheti, még ebben az esetben sem lehetett arra számítani, hogy 2 tökéletesen egészséges gyermeket adjunk vissza. Még a gyermekek nem tudják megélni azt, hogy velük mi történt, és még sokáig nem fogják tudni, de a hozzátartozóik, a környezetük az már igenis tudja, és igenis mindenki maximálisan boldog és elégedett. Ez a szétválasztás, ez nem abból áll önmagában, hogy az összenőtt agyat az idegsebészek szétválasszák. Az agyakat elválasztjuk, tehát a 2 koponyát egymástól elválasztjuk, akkor 2 agyállomány marad fedetlenül, szabad sebfelszínnel, ami önmagában a életvitelre, élet megélésére alkalmatlan. Tehát találni kellett egy olyan megoldást, amire egyébként eddig nem volt példa. Találni kellett olyan megoldást, hogy amint a koponya, csont és az agyállomány szétválasztásra került, akkor rögtön rendelkezésre álljon egy olyan lehetőség, amivel a szabaddá váló agyállományt tartósan és biztosan fedni lehessen. Erre átmeneti megoldásként műanyagok rendelkezésre állhatnak, de ez természetesen nem végleges, és nagyon sok komplikáció lehetőségét hordozza. Viszont rendelkezésre áll a plastikai sebészetben egy módszer, az úgynevezett szövettágítás módszere. Ez azt jelenti, hogy ha a bőr alá, egyébként bármely testrészre érvényes ez, a bőr alá beültetünk egy speciális implantátumot, ami kívülről sóoldattal tölthető, akkor az egyes töltések során a fölötte lévő bőr az feszülni kezd, és ennek a feszülésnek a hatására a bőrsejtek szaporodással reagálnak, tehát ahogy feszül a bőr, nem elvékonyodni fog,
hanem megnő a bőrsejteknek a száma. A nehézséget az okozta, hogy nagyon kevés olyan hely állt rendelkezésre, ami a későbbi szétválasztás során a metszéseket nem fogja zavarni, illetve más normálisan működő szervet sem zavar. Tehát nagyon kevés ilyen hely volt, ezért is kellett több expandert beültetni, több szövettágítót beültetni. Ezeknek speciális alakjuknak kellett lenniük, speciális méretűeknek kellett lenniük, hogy a felhasználható terület teljes egészében kihasználásra kerüljön, illetve mivel több szövettágító egyszerre került beültetésre, ezért időt is lehetett nyerni. Azt gondolom, hogy önmagában már ez világszenzációnak számít. A másik nehézséget az okozta, hogy ezek nem állnak rendelkezésre, ezek a fajta speciális alakú és méretű szövettágítók, ezeket le kellett gyártatni. Ezeket ki kellett fizetni, el kellett hozni, ez mind-mind az alapítvány munkáját és elkötelezettségét dicséri. Ez egyébként ennek a kiszámítása, hogy milyen volumenre van szükség ahhoz, hogy biztonságosan lehessen zárni, ez is egy mérnöki teljesítmény önmagában, azt kiszámítani. Úgyhogy már önmagában csak a műtéti tervezés egyik fontos része volt, és kellett, hogy legyen ennek a procedúrának a megtervezése és kiszámítása is. Egy ilyen komplex szétválasztásban mindenkinek megvan a saját feladata. Nem úgy kell elképzelni, hogy az egyik befejezi a dolgát, és a másik addig azt tétlenül néz, és amikor intenek, akkor belép, és a saját dolgát megcsinálva készen vagyunk, hanem a beavatkozás minden fázisában mindenkinek megvan a saját feladata. Nem szabad elfelejteni, hogy még egy réteg hiányzik, sokkal jobb stabilitást ad egy saját csontból kialakított alátámasztás. Most ez nem olyan, mint egy expander, mint egy bőrtágító, hogy csontot is lehet tágítani, valahogy másképpen kell megoldani. És erre lett még az előkészítés során kifejlesztve egy alapvetően bravuros ötlet, hogy legyenek bizonyos csontrészek eltávolítva, azok legyenek áthelyezve olyan területekre, amelyek majd a későbbiekben a normális fejtartás mellett az agyat alulról képesek lesznek megtámasztani. Erre több háromdimenziós minta készült, hogy honnan, hova kell ezeket a kis csontocskákat áttenni, milyen sorrendben, milyen mennyiségben kell, és milyen mennyiségben lehet ezeket eltávolítani. Erre megvolt egy séma, ezt a sémát egy alapítvány által meghívott barátunk begyakorolta, és ennek a elvégzésében a beavatkozás során közreműködött. Azonban tudnunk kell, hogy még a legkisebb beavatkozás során is találkozhatunk előre nem látható eseményekkel. Mindig úgy kell hozzáállni egy műtéthez, hogy ne csak mechanikusan egy beavatkozást végigvigyünk, hanem legyen B-tervünk is, sőt néha C-tervünk is, hogyha az első terv nem válik be, akkor mi az, amiből még mindig sikeresen egy sikeres műtétet
végezhetünk, ami jó eredménnyel zárul. Ehhez, hogy valaki egy B-tervet, vagy C-tervet létre tudjon hozni, kell több év tapasztalat, kreativitás, merészség, ami csapatunk több tagjában megvolt. És nemhogy egy egyszerű műtét esetén lehet szó arról, hogy valamilyen váratlan nehézség elé kerülünk, hanem sokkal nagyobb eséllyel fordul ez elő, amikor egy komplex, bonyolult műtétről van szó. Hasonló történt a koponyacsontok puzzle-jában is, amit hála Istennek az ott lévő csontsebészetben és csontfelépítésben járatos kollégák segítségével sikerült áthidalni. Itt arról van szó, hogy csak annyit és csak olyan minőségű csont darabokákat, csontrészeket lehet felhasználni, amely rendelkezésre áll. Ezt viszont olyan kreativitással, olyan helyzetben, olyan kiterjedésben kell felhasználni, amennyiben csak lehet. És ehhez kellett a sok éves csonttal, csontsebészetben eltöltött tapasztalat, amit azt hiszem, hogy a csapat többi tagja nem lett volna képes visszaadni. A világon senki nem tudta megmondani, hogy a szétválasztás során melyik gyerek, melyik veséje hogy fog működni, melyik fog leállni, melyik nem fog leállni. Az is nagyon nagy súllyal szóba került, és nemzetközi hírű nefrológus professzorok nyilatkoztak arról, hogy nem fog működni a vese, le fog állni, és lehet, hogy a gyermekeket, vagy egyiküket életi végükig dializálni kell, mert nem fog működni a veséjük. Mert ebbe tényleg senki nem látott bele, még a legnagyobb szakemberek sem, és úgy kellett felkészülni a műtétre, hogy ha a vese leáll, akkor rögtön tudjuk őket dializálni. Legyen olyan gép, legyen olyan szakember, aki gyermekeket rögtön a szétválasztás követően dializálni képes. Tehát azért mondtam az elején, hogy egy nagyon szegény, bár segítőkész országban nemzetközi szintű orvoscsapatot és szervezőcsapatot létrehozni 10-szer olyan nehézséget jelentett, mint azt egy sokkal gazdagabb országban megtenni. De egyébként ez is rendelkezésre állt. Hála Istennek nem volt rá szükség, mert a szétválasztást követően mind a két gyermeknek a veséje beindult. Ezt is fejtjük egy kisebb csodának, és annak, hogy még a természet is úgy akarta, hogy a lehető legjobb állapotban jöjjenek ki a műtétből. A kreativitás meg a gyakorlat, mert nekem semmi közöm egyébként nem volt a dologhoz, úgymond, mert nehogy is nem voltam benne, de másképpen látom a dolgot, és ezek ilyen gyakorlati dolgok, hogy basszus, hát tudom, hogy feküdni kell neki sokat, akkor vigyázunk. Mert ugye minden nap ezt csinálom, hogy nehogy egy latissimusnál, ha itt tartom, akkor megnyomja, mert hogy már nyomta meg, és akkor vigyázok, hogy még egyszer ne legyen ilyen, és próbálja az ember ezeket a hibákat, vagy ezeket előre kigondolni, hogy ez majd hogy legyen, hogy ne legyen még egyszer ilyen. És annak ellenére még 47-szer másfajta előre nem látott gond előjöhet. Mi volt a legpozitívabb élményed ezzel a misszióval kapcsolatban, vagy a végső szétválasztási műtéttel kapcsolatban, ami ott velünk kint történt, hogy vissza tudsz emlékezni egy olyan pozitív dolog, vagy kettőre, egy háromra? Az, hogy van egy magyar csapat, összeverbuválva részben ismeretlenekből, akik a saját egyéni ambíciójukat csökkentve összefognak egy kimondhatatlanul nemes cél érdekében,
vállalva minden nehézséget, amit a külföldi ott tartózkodása, más kultúra, stb. Jelent, hogy mégiscsak van remény arra, hogy az emberek jobbak lehetnek, hogy barátságosabbak lehetnek, szerethetőbbé válnak egymás iránt, mert ez a mai világban nagyon-nagyon hiányzik. És ez engem, mint magyar embert mérhetetlen büszkeséggel tölt el.